és mindenféle... csak én maradtam. Tehát én vagyok a legkitartóbb. Vég! Gyere! Sziasztok srácok, itt vagyunk egy újabb videóban. Éppen most fogjuk kitalálni, mit fogunk felvenni, de hogyha sikerül, azt nagyon jól csináljuk, és köszi, hogyha megnézitek. Ha nem fog tetszeni a videó, akkor nyomjatok le a dislike-ra, és iratkozzatok le. Ja, a zenét jó, nem baj, mehet. Vedd le a zenét. Vedd le a zenét. Kezdessük. Rossz bomb. De mi oda rántod magad az utat? Hát bármikor beáldom neked, 40. Az honnan jött?